Második András. A királyné meggyilkolása. Kevés emberrel bántak el úgy halála után több száz évvel, mint Második Andrással. Katona József bánkbánja óta a legtöbben egy felelőtlen uralkodónak gondolják egykori királyunkat, aki vég nélkül adományozta el birtokait, aki felesége gyilkosságát nem volt képes rendesen megbosszulni, aki kudarcos és értelmetlen hadjáratot vezetett a Szentföldre, és aki csak azért adta ki az aranybullát, mert a nemesség kikényszerítette belőle. Lássuk, milyen király volt valójában Második András. A korabeli Európa legnagyobb uralkodói között számon tartott harmadik Béla és Chatillon Ágnes második fiaként látta meg a napvilágot 1177 táján. 10 éves lehetett, amikor először kilépett a történelem színpadára, mivel apja elfoglalta Halicsot, és őt ültette annak trónjára. 1 év múlva azonban Halics elveszett, és Andrásnak haza kellett menekülnie. Közel sem mondhatjuk azonban, hogy a korai kudarc elvette volna kedvét az uralkodástól. Harmadik Béla utolsó éveiben keresztes hadjárat vezetésére tett fogadalmat, ám ezt a kötelezettségét halálos ágyán kisebbik fiára hagyta. Csak hogy András nem szentföldi sereget állított fel, hanem megkoronázott bátyja Imre ellen vonult. Imre végül átengedte neki Dalmáciát és Horvátországot, majd András további hadi sikereket könyvelhetett el szerb területen, de bátyjával is többször összecsapott, míg nem Imre bebörtönöztette. Végül Imre megkoronáztatta alig 3 esztendős fiát, harmadik Lászlót, halála előtt pedig megeskedte Andrást, hogy kormányzóként segíti unokaöccsét. A megözvegyült Konstancia királyné mégsem érezte magát biztonságban sógora mellett, és kisfiával, valamint a koronával Ausztriába távozott 6. Lipót herceghez. A gyermek László azonban alig, hogy Bécsbe ért, néhány napon belül elhunyt, és András herceg emberei rövidesen ott termettek, hogy Lipóttal tárgyaljanak. Konstancia hazatért Aragóniába, harmadik Lászlót Fehérváron eltemették, a Szent Korona visszatért Magyarföldre, ahol királlyá koronázták vele Andrást 1205. május 29-én. A testvérviszály elmúlt, de Imre hívei itt maradtak, és igen komoly belső ellenzéket jelentettek András számára. Pár évvel később példátlan eset történt. A király épp halicsi hadjáraton volt, amikor egy pilisi vadászat során Gertrúd királynéra rátörtek sátrában, és kíméletlenül meggyilkolták. A király hitvese elleni merénylet kirívó eset a magyar történelemben. Kérdés, hogy mi lehetett a valódi indíték. A királynét megölni nem kell, félnetek, jó lesz, ha mindenki egyetért, én nem, ellenzem. A királynét megölni nem kell, félnetek, jó lesz, ha mindenki egyetért, én nem ellenzem. Olvashatóak így vagy úgy János esztergomi érsek híres kétértelmű sorai, csak hogy ilyen levél valójában nem létezett. A szerelmi bosszú elméletét szintén az utókor alkotta meg, ahogyan Bánkbán sem lehetett a királyné gyilkosa, a merénylet után még hosszú évekig viselte bárói címét. Noha Gertrúd öccse Bertold a király jóvoltából lett egyszerre kalocsai érsek és erdélyi vajda, ettől még nem állja meg a helyét az az állítás, hogy a királynével érkezett idegenek sokaságát vagyonnal és birtokokkal halmozta el András. Az ugyanakkor tény, hogy a kor szokásaitól eltérően nőlétére igen aktív volt a politikában Gertrúd. András külföldi hadjáratai során többször is rábízta az ország irányítását, és sokaknak már ez sem nyerte el tetszését.
A gyilkosságot azonban még így is lehet, hogy valami olyan személyes indulat váltotta ki, ami egyelőre nem ismert. Minden esetre a gyilkost, Töre fia Péter ispánt nyomban karóba húzatta a hazatérő király, és cinkosait is kivégeztette. A meggyilkolt Gertrúd 5 gyermeket hagyott maga után, köztük a ma is világszerte ismert Árpád-házi Szent Erzsébetet, valamint a későbbi 4. Béla királyt. A gyermek Béla közelről nézte végig az édesanyja elleni merényletet, és rövidesen újabb váratlan esemény következett be életében. Az Imre párti előkelők a maguk oldalára állították a mindössze 8 esztendős herceget, és kikényszerítették Andrásból, hogy megkoronáztassa. A király minden bizonnyal Béla fiatal kora miatt volt erre hajlandó, pedig egyáltalán nem lehetett ínyére, hogy ezzel megerősítik pozícióikat bátyja hívei. Keresztes hadjárat. András idővel eleget tett apjától örökölt fogadalmának, a Szentföldre indult. Az egyetlen magyar részvétellel lezajlott keresztes hadjárat az 5. volt a sorban, és az egyik legjobban szervezett. A 4. során a keresztesek például el se jutottak a Szentföldig, hanem feldúlták Bizáncot, illetve a francia lovagok Velence bíztatására elfoglalták a Magyar Királyságtól Zárát. 1217-ben mintegy 2-3 ezer fős magyar sereg hagyta el az Adria partjait. A nagyobb létszámnak nem csak anyagi korlátai voltak, egy-egy hajó csupán 500 katona és 150 ló szállítását bírta el. II. Andrásnak így is igen sokba került a velencei hajók bérlése. Lemondott Zárára vonatkozó igényeiről. Az útnak induló magyar seregben szolgált egy Makó nevű vitéz, aki még magyar földön úgy felöntött a garatra, hogy amikor Spalátóba értek, azt hitte már Jeruzsálemben vannak. Innen ered a mondás, messze van, mint Makó Jeruzsálemtől. A magyar sereg Spalátóból Ciprus érintésével mintegy 20 nap alatt hajózott a Szentföldre. II. András tekintélyét bizonyítja, hogy az első haditanácsot az ő sátrában tartották meg, a hadjárat fővezére azonban János jeruzsálemi király lehetett. A magyarok a kor szokásainak megfelelően teljesítették zarándok fogadalmukat, olyan helyeken jártak, mint Kafarnaum, ahol Jézus több csodát is művelt, valamint megfürödtek a Jordán vizében, ahol Jézus megkeresztelkedett. Az első felderítő hadjáratokban, például Bejszán városának elfoglalásában a magyar király is részt vett. Az arab források bátor és kiváló harcosként jellemezték. A hadjárat során a magyarok tanulmányozták a lovas és gyalogos egységek kombinatív alkalmazását, megtapasztalták a számszeri jászok nagy hasznát, és feltérképezték a szentföldi várrendszert. András adományokkal támogatta Crac de Chevalier és Marga várának építését. Ezután a keresztesek egy része ostrom alá vette a Táborhegyi erődöt és Böfó várát, de a magyarok vélhetően ezeknek csak az előkészítésében vettek részt. A szentföldi kereszteseket nem fenyegette akkor semmilyen komolyabb veszély, viszont a rendelkezésre álló hadak elégtelenek voltak komolyabb hadjáratra a szaracénok ellen, már csak azért is, mert a rajnai fríz seregek késlekedtek. A király néhány hónap után ezért helyesen úgy vélte, hogy miután megerősítették a keresztes jelenlétet a Szentföldön, nincs már rájuk szükség. Kivételes módon szárazföldön több ezer kilométeren keresztül vezette haza seregét úgy, hogy nem érték nagyobb veszteségek, és biztosítani tudta emberei ellátását. Egész hazaúton sikeres diplomáciai munkát végzett, amit gyermekei eljegyzései bizonyítanak. Leó örmény király leányát András herceggel jegyezte el, a níceai görög császár leányát, Máriát Béla fiával, Mária leányát pedig
II. Iván bolgár cárral. Az uralkodók és egyházi elöljárók között teljesen átlagos hosszúságú időt töltött a Szentföldön II. András. II. Frigyes, német-római császár például 1215-ben felvette a keresztet, ám nem ment el a Szentföldre. A környező népek részvétele a keresztes hadjáratokban lényegében elhanyagolható volt, de egyébként is csak a lovagrendek vezetői és Jeruzsálem királya voltak végig jelen egy ilyen hadjáraton. Irreális az utókor részéről az az elvárás az egyetlen magyar királlyal szemben, aki szentföldi hadjáratra ment, hogy miért nem foglalta vissza a Szentföldet, vagy győzte le a főerőket. A magyar hadjárat ugyanakkor bizonyítja hazánk teljes beilleszkedését a keresztény államok körében. Az aranybulla. A Szentföldről hazatérő királyt hatalmas felfordulás fogadta. Vélhetően az Imre-pártiak használták ki távollétét, akik még az ország irányításával megbízott János érseket is fogságba vetették, majd elűzték. Andrásnak eleve erős ellenzéke volt, és nem is nélkülözhette bátyja méltóságviselőit teljesen, de új intézkedéseket hozott hatalma megerősítése érdekében. Mindezek eredménye lett az 1222. áprilisában kiadott aranybulla, amelynek szinte minden cikkelye az uralkodó javát szolgálta. Nevét a rajta függő hitelesítő királyi pecsétről kapta, amelynek előlapján a király, hátlapján az Árpádok címere látható. II. András politikájában újdonságot jelentett a korábbi uralkodókhoz képest, hogy rendszeresen adományozott a várispánságok földjeiből. Ezek olyan királyi birtokok voltak, amelyeket eleve az ispánokra bíztak. A királynak szolgáló vagyonos közszabadokat látta el kiváltságokkal András, a nemességekkor kialakuló új rétegét nevezzük királyi szervienseknek. Ők innentől kezdve nem a megyés ispánok, hanem közvetlenül a király alá tartoztak. Az ispán helyett a király zászlaja alatt harcoltak, de külföldi hadjáratra csak a király költségén voltak kötelezhetőek. Az ispán már nem bíráskodhatott felettük, és az ispánsági birtokokból részesültek. Elsősorban az ispánok jártak rosszul az új intézkedésekkel. Hadseregük és birtokaik megcsappantak. Kevesebb pénzt kaptak a bíráskodásért. Ugyan az ispánsági birtokok jövedelmeiből a király is részesült, de bevételeinek csak a 15%-át vesztette volna el, ha minden ilyen birtokot eladományoz, ami nem történt meg. Tehát András nem magát gyengítette a királyi szerviensek gyarapításával, hanem az ispánságok jogait nyírbálta meg, és létrehozott egy hozzá hűséges, új társadalmi csoportot. Miért volt erre szükség? Az ispáni méltóság elsősorban bizalmi, politikai szerep volt. Viselői a király akaratát hajtották végre, csak hogy András idején az ispánok többsége Imre-párti volt. És Andrásnak nem is volt annyi híve, hogy ezeket mind leváltsa, ezért inkább meggyengítette őket. Így már rögtön nem okozott olyan nagy gondot, ha ellene fordulnak. Eközben saját hívei számára új méltóságokat hozott létre az udvarban, mint az asztalnok, a lovász, a pohárnok és a tárnokmesterség. Legfőbb bizalmasait gazdagon ellátta adományaival. Az aranybulla rendelkezései tiltották egy ispánság teljes eladományozását, ami szintén azt szolgálta, hogy ne maradhasson egy kézben a terület, vagyis az új berendezkedés javára vált. A tisztséghalmozás tilalma ugyancsak a királynak volt érdeke, mivel így a bárók nem tehettek szert túlzott hatalomra vele szemben. Az aranybulla ezek mellett rendelkezett arról,
hogy azokban az években, amikor elmarad a pénzbeváltásból származó kamara haszna, akkor annak pótlására adót vethet ki a király. Tiltotta, hogy zsidók vagy muszlimok, kamarahispánok, pénzváltók, sótisztek és vámosok legyenek. Nélkülözésük egyébként nehezen volt kivitelezhető, és András nem is törekedett rá igazán a következő években. Továbbá beiktatta az évenkénti törvénylátónapok megrendezését, amelyek a későbbi országgyűlések előzményei voltak. Mindezeket figyelembe véve nem csoda, hogy beleegyezett András az ellenállási záradékba, miszerint a nemesek fellázadhattak ellene, ha nem tartja be az aranybullát, hiszen annak legnagyobb nyertese maga a király volt. András ügyes politikájával megerősödve került ki a belpolitikai csatározásokból. Az aranybulla egyes rendelkezései évszázadokig érvényben maradtak. Negyedik Béla és Nagy Lajos is megújította az aranybullát. Főtételei a Verbőci-féle tripartitumban kulcsszerepet kaptak. Az ellenállási záradékot csak Buda visszafoglalása után törölték el. A nemesi adómentesség érvényben volt egészen a 19. századig. 30 évig rendíthetetlenül. András hosszú uralkodását viszályok egész sora kísérte végig. Az általa behívott német lovagrendel is meggyűlt a baja. A teutonokat elsősorban a pogány kunokkal szembeni határvédelem céljából telepítette le a király, és rájuk bízta a gyéren lakott barcaságot. Mindehez kiváltságokat és jelentős anyagi kedvezményeket kaptak. Később azonban figyelmen kívül hagyták az uralkodó akaratát, királyi területeket foglaltak el, független államot kezdtek kialakítani. Ezt András nem tűrhette, ezért kiűzte őket, bár tudta, ezzel magára haragítja a pápát. Csaknem ezzel egy időben adta ki az Adrianumot, amelyben széles jogokkal és birtokokkal látta el a délerdélyi német telepeseket, összefoglaló nevükön szászokat, akiknek önrendelkezési joga innentől kezdve évszázadokon át biztosítva volt. A legtöbb fejtörést András számára örököse Béla herceg okozta. Noha maga hozta el neki menyasszonyát, Lascaris Máriát, csupán 2 év telt el a házasságból, amikor sokak megdöbbenésére a király úgy vélte, hogy örökösének még előnyösebb házasságot kellene kötnie, és arra utasította Bélát, hogy taszítsa el magától feleségét. A fiú vonakodva engedelmeskedett, azonban a hazai főpapok a pápához folyamodtak, aki megtagadta a házasság felbontását. Béla visszafogadta hitvesét és Ausztriába távozott vele. 1 évvel később tért csak haza, amikor a főpapok elérték, hogy csillapodjon András király haragja és felhagyjon a vállás szorgalmazásával. Béla, aki előbb Szlavónia, majd Erdély felett uralkodott, egyre több hívet szerzett, önálló udvartartása alakult ki. Legfőbb nézeteltérését apjával az okozta, hogy Béla hitt abban, hogy vissza lehet állítani a korlátlan uralkodói hatalmat, és nincs szükség a királyi szerviensek felemelésére. Vissza akart térni példaképe nagyapja, 3. Béla uralkodási stílusához, amelynek az alapját a királyi birtokok túlsúlya jelentette. Mindebben öccse, Kálmán herceg és a pápa is támogatta, utóbbi meg is bízta a korábbi évek birtokadományainak felülvizsgálatával. Végül második András is áldását adta erre, ám Béla törekvése óriási felzúdulást okozott, és néhány év alatt kudarcba fulladt. András ezért rövidesen véget vetett az akciónak, és visszaszolgáltatta azokat a birtokokat, amelyeket fia elvett. 9. Gergely pápa és Róbert esztergomi érsek részéről azonban folyamatos kritikák érték. Számon kérték, amiért zsidók és muszlimok még mindig elláthatnak közhivatalt.
és a német lovagrend visszafogadására akarták rábírni. A pápa ráadásul egyik levelében Béla herceghez is fordult, amivel tovább növelte a nyomást a királyon. András ismét új törvény kiadásával kívánta rendezni a helyzetet, és megújította az aranybullát. Kibékült fiaival, és több kérdésben is engedett az egyháznak. Ígéretet tett, hogy nem keresztények nem láthatnak el közhivatalt. Ismét engedte az egyháznak a 10 pénzben való beszedését, és az ellenállási záradék jegyében lehetővé tette, hogy az esztergomi érsek egyházi büntetéssel sújthassa az uralkodót. Ugyanekkor arról is rendelkezett, hogy a külföldieknek adott birtokokat a király bármikor visszaveheti, és ezzel ki is tért az egyik legfontosabb pápai követelés, a német lovagrend visszafogadása elől. Jó néhány intézkedés tehát ismét a király mozgásterét növelte. Az aranybulla megújítása után azonban élete végéig folytatódott a politikai küzdelem, emiatt adták ki a Beregi Egyezményt, amelyben elsősorban a maga javára formálta át a sókereskedelmet, de az egyháznak is származott előnye az átszervezésből. Az uralkodását végig kísérő konfliktusok közé tartoztak Halicsi hadjáratai is. A tőlünk észak-keletre fekvő tartományt többször fennhatósága alá vonta, előbb Kálmán fiát tette meg uralkodójának a pápa hozzájárulásával, később András herceget. 1234-ben azonban végleg elveszett a magyar királyok számára Halics. Mintegy fél évszázados korszak zárult le ezzel, hiszen már harmadik Béla is elfoglalta több alkalommal. A tartomány birtoklása előnyös lett volna a későbbiekben. Ütköző zónaként szolgálhatott volna például a tatárjárás idején. Halála előtt 2 évvel András elvesztette második feleségét, a Bizáncból származó Jolántát. Majd még egyszer megnősült, feleségül vette egy itáliai őrgróf lányát, Beatrixot. Rövidesen 1235. szeptember 21-én elhunyt, és Jolánta mellett helyezték örök nyugalomra az egresi ciszterci monostorban. Második András rendkívül nehéz időszakban uralkodott. Szüntelenül viszályok terhelték országlását, hol bátyja híveivel, hol fiaival, hol a német lovagrenddel, hol a pápával különbözött össze. Mindezek ellenére mindig úgy forgatta az eseményeket, hogy azokból ő kerüljön ki előnyösebben. Így maradhatott meg rendíthetetlenül 30 éven keresztül az Árpádok trónján.